Ezúttal nem a volánál ülök. Meghívtak a szerelő csapattól. A fiúk egy olyan versenyben játszolnak, ahol 10 másodperceken múlik a győzelem. És mindez a box utcában. Ám előtt még vizsgáznom kell, hogy szerelőként vegyek részt az egyik legnagyobb versenyen, a Sonomai Nagydíjon, Kaliforniában. A világ legjobb pilótái vesznek részt a 85 körös versenyen, és a szponzoraik dollármilliókra költenek rájuk. A Dragon Racing Team a két versenyző Te csináltál már halászat? Aha. A mosolya megtévesztő. A több mint 20 éves tapasztalata révén az IndyCar egyik top szerelője. Didierrel és a csapatával már a próba is valódi kihívást jelent. Átvezettem. Látom, ki a működtákat szeretnék. Jól áll. Na gyerek, vágjunk be. Kezdhetjük. Mit csinálja? Mindig él a tempót? Ma lassúak vagyunk. Ez a meló a sebességről szól. A sofőr dönti el, hogy mikor jön be a box utcába, ahol a falon túl csak 6 szerelő dolgoznak egyszer. Felemelik a kocsit, kereket cserélnek, tankolnak, és mindezt kevesebb, mint 8 másodperc alatt. Túl nagy sebességgel mehet az is, a benzin is. Ja. Igen. Annak nem való a munka, ugye? Az nem jó. Befejeztük. Megmutatom a mozgásot. Közeleg a futam, ezért Didier nem vesztegeti a mindent. Megpróbálod a tankot? Persze, rendben.